Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem Pozsonyból, méghozzá Bratislava Petruzsalka, nem a vasútállomás, hanem a városrész. Mögöttem megy a 3-as villamos Petruzsalkából a belvároson át a város északi része felé, amit ne haragudjatok, de nem tudom, hogy hívnak. És most egy nagyon pici kis körbetekintőt fogunk itt végezni, mert hogy igen érdekes helyzetbe csöppentünk itt Pozsonyban. Ugyanis amikor idejöttem, hát még nem számítottam rá, amikor a jegyet megvettem, de pont a Duna tetőzésekor értem ide, és ide nézzetek, hogy mennyire ki van áradva Pozsonyban a Duna. Ugye itt tulajdonképpen ez egy olyasmi rész, mint a Budapest Park, vagy nem tudom, ilyen teraszok meg ilyenek vannak, csak hát épp hogy a tetejük látszik ki a vízből, itt látszik az állóhajókon is, hogy hol lenne a part normál esetben. Úgyhogy elég érdekes így látni Pozsonyt. Szerencsére a város nincs veszélyben, ahogy láttam és ahogy olvastam. Bizonyos külvárosi részeken kellett lezárásokat végezni, nem tudom, hogy embereket kellett kitelepíteni. Hát most ezt a villamost már nem tudtam nektek felvenni, de hát elég bizarrul néz ki, hogy gyakorlatilag a város partját nyaldossa a Dunának a vízszintje. Pont a napokban van itt a tetőzés. Hát elég erős védművek vannak, úgyhogy állja a védmű ezt a magas vízállást, de bizonyos pontokon én láttam, hogy ilyen mobil gátszerű dolgokkal kellett a partot megerősíteni. És hát kicsit körbenézünk itt. Egyébként számomra a legérdekesebb mozzanat az ebben a történetben az itt látható mindjárt. Ugyanis itt a vízből egy Tátra villamos kandikál ki. Az nem tudom, hogy mit célt szolgál. Itt ugye egyébként mellette egy étterem van, hogyha itt pont alattam egy étterem van, ami nyilván ilyenkor gondolom, hogy nem működik, de itt az udvaron található ez a villamos. Hát nem tudom, hogy ez kiállítási tárgy, vagy esetleg ebben is lehet valamit fogyasztani normál esetben, amikor ugye nincs árvíz. De egy ilyen régi Tátra, talán T3-as, vagy nem nagyon tudom ezeket a Tátra generációkat, ugye a gömbölyű Tátra, én csak így hívom. Itt már gyakorlatilag a vízben áll. Amúgy itt ez ilyen ártéri terület, tehát ezen kívül még van védmű, és látszik, hogy még nincs a határán a vízállás, mert hogy ott ha arra-balra elnézünk, akkor igazából láthatjuk, hogy ott van ilyen betonfallal, betontámfallal megerősített védmű, és attól még szerencsére messze van a vízállás, de azért főleg a város oldalán elég ijesztő látni, hogy ennyire fent van a víz. Közben érkezik a villamos a hídról. A 3-as villamos közlekedik ide, ez egy észak-déli tengelye Pozsonynak, nagyon sűrűn jár a villamos, ilyen csuklós kocsik járnak. És hát ugye Petruzsalkának az északi részéig jön el, és egyébként épp meghosszabbítás alatt áll. Lesz Pozsonyról egy vagy két nagyobb videóm is, úgyhogy abban majd látni fogtok erről részletesebb információt. Ugye itt halad át ezen a hídon a Dunán a villamos, egyébként érdekes a forgalmi rend a hídon, ugye itt kint van egy behajtani tilos tábla, holott amúgy gépjármű forgalom egyáltalán nincs a hídon. Ugye középső hídpályán a villamosok közlekednek, a két szélsőn pedig gyalogos és kerékpáros forgalom van, de a kerékpáros forgalom az meg van osztva irányok szerint, hogy a nyugati hídpályán csak a dél felé menő forgalom, a keleti hídpályán pedig az észak felé menő forgalom halad. És akkor ha már itt vagyunk, akkor nézzünk rá egy kicsit a vágányra is, mert ez is érdekes, ugyanis itt, ha megnézitek, kicsit túl sok a sín, ha jobban ránéztek, de közben jön a villamos is, kicsit túl sok a sín, ugye
ugye 4-4 sínszál van mindkét vágányban, és ha jobban megnézitek, mindjárt meg fogjuk nézni, hogy melyik mennyire van koptatva. Ugye a két középső az, ami koptatva látszik. Ugye Pozsonyban 1000 mm-es nyomközű villamos hálózat van, de itt valamiért ezen a szakaszon ki van építve a 1435-ös is, és akkor közben, ha már így alakult, akkor felvesszük, ahogy felmegy a villamos a hídra. Elvégre innen még jó is a napállás, jók a fények, úgyhogy halad észak felé a villamos. Szóval nézzétek meg, hogy dupla pálya van, hogy ezzel mi a cél, hogy esetleg később van-e olyan terv, hogy áttérjenek a normál nyomközű hálózatra, ezt nem tudom, de majd utána fogok nézni, és a másik videóban ezt el fogom mondani. De ha már itt vagyunk, és itt videózzuk a sineket és a vágányokat, akkor itt a gyalog átkelő helyen meg tudjuk nézni közelről ugye a dilatációs szerkezetet. Hát most nem túl nagy hézag van ugye itt a szemközti sínszálak között, mert hogy elég jó idő van, de ugye télen ezek összehúzódnak, és ugye ez a hosszú, párhuzamos egymásba csúszó sínszál, tulajdonképpen ez biztosítja a dilatációt, ugye, hogy összehúzódik és kitágul a hőtágulás következtében a sínszál is. Úgyhogy így van ez a dolog megoldva, és akkor még egy kicsit menjünk le a partra, hogy legyen érdemes menni a partra, illetve hát lemenni nem tudunk igazából, csak lenézni tudunk tulajdonképpen. Hát ha már itt vagyunk, vegyük föl az érkező villamost. Mindig csöngetnek a villamosok, amikor itt áthaladnak, hiszen az érkező kerékpárosok és a rolleresek nem tudják jól belátni itt a kereszteződést, ha onnan érkeznek és a túloldalon akarnak tovább haladni, és ezért szoktak itt hangjelzést adni a villamosok. Annak érdekében, hogy nehogy baleset, nehogy gázolás legyen, és mi most áthaladunk, elment a villamos, úgyhogy nem lesz gázolás, nem leszünk elütve, és megnézzük itt is a vízállást. Hát itt is látható, hogy a parti sétány és kerékpárút még éppen, hogy nincs víz alatt, de hát az ártér az teljesen víz alá került itt Pozsonyban. Hát ilyen Pozsonyban az árvízhelyzet, és nem sokára Budapesten is meg fogjuk ezt tapasztalni. Ott is az az előrejelzés, hogy nem fog ugye a városra kiönteni a Duna, de ott is nagyon magas vízállás lesz, és ott is nagyon komoly a védekezés. Egyébként Andrisnak tegnap már volt róla videója, és majd én is tervezek kimenni a Duna partra, tekintettel arra, hogy az ex villamos viszonylataim érintettek ugye az árvízben, rövidítve közlekedik a kettes. Hát most ide még kicsit kisétálunk, és megnézzük itt a dolgokat. Hát normál esetben ugye itt sétálgatni lehet, gondolom, a Duna parton, most meg ez a partszakasz teljesen víz alá került. Hát rá is közelítek nektek, hogy itt ilyen mindenféle ilyen pallók, meg kerítések, meg nem tudom mik vannak. Ott ugye a túloldalon az egyik rész az ilyen építési területnek tűnt nekem. Hát azért elég ijesztő így látni a Dunát. Kicsit így a sodrásba is belenagyítok, mert elég látványos innen. Ott a hídpillérnél látjátok, hogy milyen óriási a sodrás. Hát ijesztő, de azért a hidat jól megépítették, és nem fog beleszakadni a Dunába. Úgyhogy ez az árvízhelyzet Pozsonyban, itt Petrozsalkánál, Pozsony-liget falunál. Én nagyon köszönöm, hogy ezt a videót megnéztétek, készül rendes kamerával a hosszabb videó a pozsonyi kalandozásokról és a meghosszabbítás alatt álló villamosról, sőt Közép-Európa leghosszabb trollibuszvonaláról is forgatok, úgyhogy érdemes figyelni a Rikári csatornát.
Én ezzel most búcsúzom, ha tetszett a videó, akkor kérlek dobj egy lájkot, ha nagyon tetszett, akkor akár támogathatod is a csatornát szuperköszönettel vagy PayPal-on, vagy pedig csatornatagság vásárlásával. Én Rikári voltam Pozsonyból, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, innen a villamos mellől búcsúzom, sziasztok, csüssz!